You can do it. We're late. Supposed to start at 5:30. Good stuff. Awesome. So sweet. Are we on the air? Not yet. حالا چه هست هم بوده؟ On the air, Hare Krishna.
Hare
His ever-loving divine grace, Srila Prabhupada ki jai. Jai Nitya Deva Pravishna Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Maharaj Prabhupada ki jai. Ananta Koti Vaishnavindra ki jai. Maharaj Srila Vedas Thakur ki jai. Shri Rup Sanatan Bhatta Raghunath, Shri Jigopala Bhatta Das Raghunath, Sat Gosai ki jai. Thanks Koho, Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar, Shri Vasari Gaur Bhakta Vrinda ki jai. Shri Radha Krishna Gopa Gopinath, Shyam Kunda Radha Kunda Giri Govardhan ki jai. Shri Vrindavan Dham ki jai. Shri Mayapur Navadvip Dham ki jai. Shri Jagannath Puri Dham ki jai. Ganga Mayi, Jamuna Mayi ki jai. Shrimati Tulsi Devi, Bhakti Devi ki jai. Gop Premanandi, Hare Hare Nam Sankirtan ki jai.
Shri Brihat Vedanga ki Srila Prabhupada's Transcendental Book Distribution ki Transcendental Mahaprasad Distribution ki Samaveda Bhakta Vrinda ki all glories to the Assembly. All glories to the Assembly. All glories to the Assembly. All glories, all glories, all glories to Sri Krishna and Gauranga. Hare Krishna. I can't tell you how nice it is to be here. El sem tudom mondani, hogy milyen jó érzés itt lenni. So I'll leave it at that. Úgyhogy csak maradjunk ennyiben. I want to discuss briefly personal responsibility and what it means. Szeretnék röviden a személyes felelősségről beszélni, és arról, hogy ez mit is jelent. You know, I'm going to read a short bit of Brihad Bhagavatamrita. Szeretnék egy rövid részt elolvasni a Brihad Bhagavatamritából. At the very end of Maharaj Parikshit's instruction to his mother, Uttara. Parikshit Maharaj édesanyjának Uttarának szóló tanításainak a végéről. Brihad Bhagavatamrita was spoken by Maharaj Parikshit to his mother, Uttara. A Brihad Bhagavatamritát Parikshit Maharaj az édesanyjának Uttarának beszélt el. In the interim, between when Shukadeva Goswami finished reciting Srimad Bhagavatam to him, azután, hogy Shukadeva Goswami befejezte a Srimad Bhagavatam elbeszélését neki, and when the snake bird came and bit him, és azelőtt, hogy a kígyómadár and he megolta burst volna, into flame and returned to the spiritual world. és láng égette volna el, és visszatért volna a lelki világba. Maharaj Parikshit was the emperor of the earth at the time, Parikshit Maharaj akkoriban a föld uralkodója volt, and a very famous pure devotee of the Lord. és az Úr nagyon híres tiszta baktája. Krishna had appeared within the womb of Uttara to protect Maharaj Parikshit from the weapon of Ashwatthama at the end of the battle of Kurukshetra. Krishna megjelent Uttará mélyében, hogy megvédje Parikshit Maharajot a Brahmászra fegyvertől a Kuruksetrai csatának a So he végén. was very intimate devotee of Lord Krishna. Úgyhogy az Úr Krishna nagyon belsőséges baktája volt. He saw Krishna within the womb. Látta Krishnát az anyamékben. So, as a result of that, many great sages and saintly persons from all over the universe gathered there to be able to be present at the time of the passing away of this great soul. Emiatt sok nagy személyiség, nagy bölcs összegyűlt az univerzum különböző részeiről, hogy jelen legyenek, amikor ez a nagy lélek elhagyja a testét. And at the conclusion of the recitation of Srimad Bhagavatam, A Srimad Bhagavatam elbeszélésének a végén Parikshit Maharaj's mother, Uttara, approached him. He was sitting alone. Parikshit Maharaj anyja megközelítette őt, ahogy ott ült egyedül. The assembly of sages had more or less dispersed. A bölcsek meg többnyire útjukra keltek. There was one sage that was sitting close enough to hear what Parikshit Maharaj said. És volt egy bölcs, aki elég közel ült ahhoz, hogy hallja, hogy Parikshit Maharaj mit is mond. Jaimini Rishi. Ez volt Jaimini Rishi. Shukadeva Goswami advised him to sit and hear what was about to be spoken by Maharaj Parikshit. Shukadeva Goswami tanácsolta neki, hogy üljön ott a közelbe és füleljen, hogy mit is mond Parikshit Maharaj majd. So this was a very special situation. Ez egy nagyon különleges helyzet volt. The mothers in the audience. We have one mother specifically with her son sitting here. Édesanyák a közönségben, van itt egy édesanyja, aki a fiával ül. So you can imagine what it would be like if you were to approach your son knowing that he was going to leave his body at any moment. El tudod képzelni, hogy milyen lenne a fiadhoz fordulni, amikor tudod, hogy bármelyik pillanatban elhagyhatja a testét. What would you be thinking about? Mire gondolnál? Hare Krishna. But Mother Uttara was not ordinary devotee. De Uttarája nem volt egy közönséges bakta. So she inquired deeply from her son. Mély kérdéseket tett fel a fiának. What did Shukadeva Goswami say? Mit mondott Shukadeva Goswami? There were so many great sages and so many exalted personalities from all over the universe. She wasn't close enough to be able to hear. Olyan sok bölcs és nagy személyiség volt jelen az univerzum különböző részeiről, hogy nem tudott elég közel lenni ahhoz, hogy halljon. They didn't have
sound systems in those days. Nem voltak mikrofonok abban az időben. Special rooms where they have video, you can watch what's happening in another room. És olyan lehetőségek, ilyen videófelvételek, hogy lehet látni, hogy mi történik egy másik helyiségben. Anyway, Maharaj Parikshit was deeply moved. Parikshit Maharaj nagyon meg volt hatva. And he recited Brihad Bhagavatamrita. És elmondta a Brihad Bhagavatamritát. He didn't have time to repeat the Bhagavatam again to her. Nem volt idő arra, hogy újra elismételje a Bhagavatamot az édesanyjának. He knew that he could leave his body at any moment. Tudta, hogy bármelyik pillanatban elhagyhatja a testét. So he decided to distill Srimad Bhagavatam. Úgy döntött, hogy így sűrűjét adja át a Srimad Bhagavatamnak. Therefore the literature is called Brihad Bhagavatamrita, the nectar of the Bhagavatam. Ezért úgy hívják a Bibliát, hogy Brihad Bhagavatamrita, vagyis a Bhagavatam nektárja. So the Srimad Bhagavatam is already considered to be the cream of all the Vedic literature. A Srimad Bhagavatamot már minden védikus szentírás krémjének tekintik. So the Brihad Bhagavatamrita is extremely important. Tehát a Brihad Bhagavatamrita rendkívül fontos. It was delivered to us through the heart of Sanatana Goswami. Sanatana Goswami szívén keresztül nyilvánult meg a számunkra. After Sri Chaitanya Mahaprabhu himself spent 2 solid months, day and night, explaining to him everything about pure devotional service. Miután Sri Chaitanya Mahaprabhu 2 teljes hónapon keresztül tanított őt a tiszta odaadó szolgálatról. And then he empowered Sanatana Goswami to remember it and to realize it and to write it down. Felhatalmazta Sanatana Goswamit, hogy emlékezzen rá, valósítsa meg és írja le. And to elaborate on it and reference it with quotations from all the Vedic literatures. És hogy fejtse ki, és csatoljon hozzá idézeteket a különböző védikus szentírásokból. And then he told him to go to Vrindavan. És aztán mondta neki, hogy menjen el Vrindávonba. And rediscover and develop the holy places pilgrimage in Vrindavan. És újra fedezze fel a Vrindávani szent helyeket. So the first book that he wrote, which is the direct result of Lord Chaitanya's empowerment and teaching, was Brihad Bhagavatamrita. És az első könyv, amit megírt az Úr Chaitanya felhatalmazásának a segítségével és a tanításait összegezve, az a Brihad Bhagavatamrita. It develops in 2 parts. 2 része van. In the first part, Narada Muni makes a survey of different pure devotees all over the universe. Az első részben Narada Muni egy ilyen kutatást végez az univerzum összes tiszta baktájával. Looking for the devotee who has received the most mercy from Krishna. Azt a baktát kereste, aki a legtöbb kegyet kapta Krishnától. In other words, the best devotee of Krishna. Vagyis Krishna legjobb baktáját kereste. This is in answer to Uttara's first question. Ez Uttara első kérdésére válaszul történik. Who has received the most mercy from Krishna? Ki kapta a legtöbb kegyet Krishnától? And after he finished the first part, and the conclusion was that the Brajvasis were the recipients of the most mercy of Krishna. És miután befejezte az első részt, aminek az volt a végkövetkeztetése, hogy Brajvászik kapták a legtöbb kegyet Krishnától. Then Uttara asked a second question. Uttara feltett egy második kérdést. Which was, is there a place that can accommodate such wonderful love of God that you've just explained to me? Ami azt mondta, hogy van olyan hely, ahol ez a fajta csodálatos Isten szeretet, amiről most beszéltél, meg tud nyilvánulni. And the second part, as in response to that question, told the story of Gopakumar. És erre a kérdésre válaszul a második rész Gopakumar történetét meséli el. Who was a young boy, who was given this special benediction to be able to go everywhere and find his destination, which was Goloka Vrindavan. Aki egy kisfiú volt, és azt az áldást kapja, hogy meg fogja találni az úti célját, bárhova tud menni, és ilyen eléri Goloka Vrindávant. And he tells his own story to a disciple of his, the Brahmana from Mathura. És elmeséli saját történetét a tanítványának, egy brahmanának Mathurából. On the instruction of Srimati Radharani directly. Srimati Radharani közvetlen utasítására. She appeared to Gopakumar and she told him while he was in Vrindavan. Srimati Radharani megjelent Gopakumar előtt, miközben Vrindávonban volt. This devotee of mine is coming, but please give him your mercy and deliver him. És mondta neki, hogy el fog jönni az egyik baktán, és kérlek add neki a kegyedet, és szabadítsd fel őt. So, after
Mother Uttara heard all of this, miután Uttara anya mindezt hallotta, and the conclusions of all the Vedic scriptures were given, és hallotta a védő szentírások összes végkövetkeztetését. you see how restless young boys are? Látjátok, hogy milyen nyugtalanak a kisfiúk? Gopakumar was like that. He was a Gopakumar young, is a little older than him. Kicsit idősebb volt nála. Completely, we gotta go now. We can't. I gotta go. They're restless. Nyugtalanok. Young boys are restless. A kisfiúk nyugtalanok. And mothers know better than anyone else. Az Just anyák how tudják restless tiszta they are. legjobban, hogy mennyire nyugtalanok. Hare Krishna. Haribo. Haribo. So Gopakumar, there he goes, off to another planetary system. So like that, he was given this benediction by his spiritual master. You're so nice, as a cowherd boy from Govardhan, I bless you that you can stay a 10-year-old boy and go everywhere and look at everything and find out everything by just wandering around. És ezt az áldást kapta blessing from the spiritual master, Yeah. a lelki tanítómesterétől, hogy te egy olyan szép 10 éves kis tehénpásztor fiú vagy, hogy meg tudod tartani ezt a formádat, és bárhol el tudsz jutni az univerzumban. So this way he blessed him. He gave him the blessing that he could fulfill his restless nature as a young boy. És akkor így ez volt az áldás, hogy be tudja teljesíteni, ezt ki tudja élni ezt a nyugtalan természetét, mint egy kisfiú. And at the same time, he could reach his destination, És ugyanakkor el tudja érni a célját. the Loka Vrindavan. Goloka Vrindavan. So after he told the story to Uttara, Miután elmesélte Uttarának a történetet, we're coming to the end, and I'm going to read to you something about that. a vége felé tartunk ennek, és innen szeretnék olvasni. We're beginning from text 74, chapter 7, part 2 of Brihad Bhagavatamrita. What's the text number? Text 74, chapter 7. You got it? You got volume 3, right? It's in English, isn't it? It's in English, and it's volume 3. There it has to be. Chapter 7, text 74. Okay. A 7. fejezet 74. versét olvassuk. Now, how did this happen? Oh, time. Where are you? Okay, I'll try this. I'll try to end before 7. 7 is the RT, is it? Yes. Okay. If I don't join you for the RT, please forgive me. You will not join. Hare Krishna. What did you say? You will If I don't join you for the RT, please forgive me. Hogyha nem tudok részt venni veletek az állatén, kérlek, bocsássatok meg. I have a quota of time that I can stay sitting or standing, Van egy kvóta, hogy mennyit bír a testem ülni vagy állni. and I've just been over it. És most túlléptem. Hare Krishna. Gopinata prasadatta mahasadhu mati stite vicharya swayam adat swa prashnasya dunotaram. O Mother, you are fixed in the super excellent intelligence attained only by the mercy of Lord Gopinath. Now, reflecting on all you have heard, you can answer your own questions. Ó anyám, aki szilárdan rendelkezel olyan rendkívüli intelligenciával, amit csak is az Úr Gopinath kegyében lehet elérni, most visszaemlékezve mindarra, amit hallottál, meg tudod válaszolni a saját kérdéseidet. So I'm using this verse as a springboard to the subject of spiritual responsibility. Ezt a verset ugródeszkaként használom a lelki felelősségről beszélni. Maharaj Parikshit wanted to make sure that his mother understood that she could no longer depend on him in the same way as before. Pariksit Maharaj azt akart, hogy az édesanyja értse meg, hogy a továbbiakban nem tud olyan mértékben függni rajta, mint ahogy ezt korábban tette. Because why? Miért is?
he was just about to leave the world. mert el fogja hagyni ezt a világot. But he had given her all the instructions that she needed. De átadta neki mindazokat az utasításokat, amelyekre szüksége volt. And that if he associated properly with those instructions, És ha valaki megfelelően társul ezekkel az utasításokkal, by the nature of those instructions, az utasítások természetéből adódóan she would be empowered to understand them fel lesz hatalmazva arra, hogy megértse by his mercy őket az ő kegyéből, and by the mercy of Lord Krishna. és az Úr Krishna kegyéből. So the commentary of Sanatana Goswami. Sanatana Goswami magyarázata. Having reached the end of his narration, Sri Parikshit now suggests to his mother that he has told her everything she needs to know the answer to the questions with which she had approached him. Az elbeszélés végét elérve, Sri Parikshit most azt javasolt az anyjának, vagy hát arra utalt az anyja számára, hogy elmondott mindent, amit tudnia kell ahhoz, hogy megválaszolja azokat a kérdéseket, amelyekkel megközelítette őt. She should not doubt her ability to think of the correct answers, because she is fully graced by the Lord's mercy. Ne kételkedjen a képességében gondolkodni a megfelelő válaszokon, mivel Krishna kegyét teljesen megkapta. Now, in the Chaitanya Charitamrita, when Gopinathacharya, the brother-in-law of Sarvabhauma Bhattacharya, was having a debate with the followers of Sarvabhauma Bhattacharya about the identity of Lord Chaitanya. Amikor a Chaitanya Charitamritában Gopinath Acharya Sarvabhauma Bhattacharya-nak a Sarvabhauma Bhattacharya son-in-law. Son-in-law. Ez mi? A testvérnek a gyereke. The husband of Unokaöccse. his daughter, the husband of his daughter-in-law. Igen, unokaöccse. Unokaöccse. He's the son-in-law. Okay. He married his daughter. Yeah. He married the daughter of Sarvabhauma Bhattacharya. Yeah. And now I got the relation. That's I not know even the the rest of relation, the and now I sentence. don't know the sense. So Gopinathacharya was arguing with the followers of Sarvabhauma Bhattacharya Gopinath Acharya Sarvabhauma Bhattacharya-nak a követőivel vitatkozott. about the identity of Lord Chaitanya. Az Úr Chaitanya azonosságával kapcsolatban. They had concluded by hearing from Sarvabhauma Bhattacharya before Lord Chaitanya delivered him. Ők Sarvabhauma Bhattacharya-tól hallottak, még azelőtt, hogy az Úr Chaitanya felszabadította volna őt, és arra a végkövetkeztetésre jutottak, That Lord Chaitanya was a great soul, a great devotee. hogy az Úr Chaitanya egy nagy lélek, egy nagy bakta. And Gopinathacharya was putting forth the argument that he was Krishna himself. És Gopinath Acharya pedig azt magyarázta, hogy ő maga Krishna. So when the followers of Sarvabhauma Bhattacharya demanded evidence, Amikor Sarvabhauma Bhattacharya követői bizonyítékot követeltek, because they were disciples of a great jnani, a great scholar, a great learned person. egy nagy gyáni, egy nagy tudós, egy nagyon tanult személy tanítványai voltak. They needed evidence. Szükségük volt bizonyítékra. And Lord Chaitanya and Gopinathacharya made the profound statement. És Gopinath Acharya egy nagyon mély jelentésű kijelentést tett. They asked him, how can you say that you've received the mercy of the Lord? Azt kérdezték tőle, hogy mondhatod azt, hogy te megkaptad az Úr kegyét? And Gopinathacharya answered, knowledge that Lord Chaitanya is the Supreme Personality of Godhead Gopinath Acharya azt válaszolta, hogy az a tudás, ami szerint az Úr Chaitanya az Istenség legfelsőbb személyisége, is evidence in itself magában bizonyíték, that one has received the mercy of Lord Chaitanya. hogy valaki megkapta az Úr Chaitanya kegyét. So I hope I'm pointing out something relevant. Remélem, hogy valami olyan dologra mutatok rá, ami mindannyiatoknak hasznos, hogy Because érvényes. you are all sitting in the temple room of Sri Gaurnitai, Mindannyian Sisi Gaurnitai templom szobájában ültök. and this is evidence that you actually understand something about this. És ez bizonyítja azt, hogy valamit értetek erről. That at least you understand that Lord Chaitanya is the Supreme Personality of God. Legalább megértettétek, hogy az Úr Chaitanya az Istenség legfelsőbb személyisége. Means that every one of you has received the mercy of the Lord.
Ami azt jelenti, hogy mindannyian elnyertétek az Úr kegyét. And so here, Maharaj Parikshit is attempting to take away the excuse. Itt Parikshit Maharaj megpróbálja azt a kifogást így megsemmisíteni, That we might have. amivel esetleg előállhatunk. We might doubt our ability to answer the questions that we have. Esetleg kételkedhetünk, hogy képesek vagyunk-e megválaszolni a saját kérdéseinket. We might doubt our ability to think of the correct answers. Kételkedhetünk abban, hogy tudunk a helyes válaszokra gondolni. And therefore we may not try to understand seriously enough. És ezért lehet, hogy nem próbáljuk elég komolyan megérteni. And maybe we may wait for someone to come to tell us. És esetleg várjuk, hogy majd jön valaki és megmondja nekünk. Well, Lord Chaitanya came. Az Úr Chaitanya jött. And he is giving mercy. És adja a kegyét. And Srila Prabhupada came. És Srila Prabhupada jött. And he gave us his books and his purports. És ideadta nekünk a könyveit és a magyarázatait. His transcendental ecstasies. Transzcendentális extázisait. And now, just as Uttara has received the instructions from Maharaj Parikshit, és hogy Uttara megkapta Parikshit Maharaj tanításait, and has enough information to answer the questions that come into her mind. Elegendő információval rendelkezik, hogy megválaszolja azokat a kérdéseket, amelyek felmerülnek az elméjében. So it is the duty of every person in this room. És ez ugyanígy mindenkinek a kötelessége ebben a teremben, To become guru. hogy guruvá váljon. That's the order of Lord Chaitanya. Ez az Úr Chaitanya parancsa. Every man and woman in this universe Azt mondta, hogy ebben az univerzumban minden férfi és nő should accept this Krishna consciousness fogadja el ezt a Krishna tudatot, and distribute it. és terjessze. And he furthermore said, I can't do this alone. Azt is mondta, hogy én egyedül erre nem vagyok képes. Jai, Chaitanya Mahaprabhu ki jai. Praise ki jai. Therefore, he said, you should, and as individuals we may not feel like we're strong enough, or we may not be strong enough. Even he admitted, I'm only one person. How many fruits can I pick and eat? How many fruits can I distribute? Egyedül azt gondolhatjuk, hogy nem vagyunk elég erősek, még az Úr is azt gondolta, hogy hát én egyedül hány gyümölcsöt tudok leszakítani. And in the purport to that verse, you can find that verse in Adi Lila chapter 9. Ezt a verset amúgy az Adi Lila 9. fejezetében találjátok I meg. think the number of the verse, but anyway, it's there. A vers számra nem emlékszem, de ott And van. the purport to the verse points out that the Krishna consciousness movement must be distributed together, with all the devotees together. Prabhupada magyarázatban azt mondja, hogy a Krishna tudatot a baktáknak együtt kell terjeszteniük. And in another place, Srila Prabhupada says, És egy másik helyen Srila Prabhupada azt mondja, I'm speaking slowly so that I can find it. lassan beszélek, hogy megtaláljam. Don't mind. Ne haragudjatok. Yeah. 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 I think I just found it. Bear with me. Azt hiszem, hogy megtaláltam, tartsatok ki. Srila Prabhupada, acting as Lord Chaitanya's empowered representative, Srila Prabhupada, aki az Úr Chaitanya felhatalmazott képviselőjeként élt. he said, yes, thanks for waiting. Megtaláltam, köszönöm, hogy megvártátok. Srila Prabhupada repeatedly asked ISKCON members to work together. Srila Prabhupada újra és újra megkérte az ISKCON tagjait, hogy működjenek együtt. And he emphasized
love, and trust És hangsúlyozta a szeretetet és a bizalmat, as being the basis for doing so. mint ennek az alapján. Quote, Idézet. our ISKCON should be taken as being a family Az iszkonunkra úgy kell tekinteni, mint egy család, based upon love and trust. aminek az alapja a szeretet és a bizalom. This concept is the empowering principle Ez az a koncepció, ami az az elv, ami fel tud hatalmazni bennünket. that can increase the family of Lord Chaitanya Ami növelni tudja az Úr Chaitanya családját and Lord Krishna. és az Úr Krisnájét. We are conditioned in this material world to think of family in terms of our immediate blood relatives. Mi úgy vagyunk feltételekhez kötve ebben a világban, hogy amikor családról beszélünk, akkor a vérrokonainkra gondolunk. They say nuclear family units. Igen, nem tudom. Ezért a kis család, amikor csak az apa Immediate meg a gyerekek family vannak, units. hanem ez egy szűk család. But our hearts are meant to, our hearts are meant to expand, De a szívünknek ki kell terjednie, to accommodate more and more and more persons. hogy minél több és több és több személynek helyet adjon. And the way to do that is to consider them Krishna's family, Lord Chaitanya's family. És ezt úgy tudjuk megtenni, hogy őket is Krishna és az Úr Chaitanya családjának a részének And tekintjük. to learn the art through that knowledge, how to associate with one another in love and trust. És a tudás segítségével megtanuljuk annak a művészetét, hogy hogyan tudunk társulni egymással a szeretet és a bizalom jegyében. And we do that by cooperating together És ezt azáltal tesszük, hogy együttműködünk. to spread Lord Chaitanya's mission. Terjeszteni az Úr Chaitanya misszióját. That is the gateway to the lotus feet of Radhesham. Ez a kapu Radhesham lótuszlábához. So please try to understand Kérlek, próbáljátok ezt megérteni, that you're sitting in the gateway, hogy a kapuban ültök. and therefore this temple, this is my opinion, Ezért az én véleményem szerint ez a templom, don't mind, elnézést, ne bánjátok, is the key to the spreading of Krishna consciousness. a Krishna tudat terjesztésének a kulcsa. And so each one of you has a deep responsibility. Mindegyőtöknek nagyon komoly felelőssége van. That if you accept it És ha elfogadjátok and ezt, take it seriously, és komolyan veszitek, Lord Chaitanya will empower you. az Úr Chaitanya fel fog hatalmazni benneteket. We're not trying to say each individual has that power alone, Nem azt próbálom mondani, hogy minden egyes egyénnek külön-külön megvan ez a hatalma, but together we do de együtt have that power. van ez a hatalom. And we must, on the order of Lord Chaitanya, we must exercise that power. És az Úr Chaitanya parancsára gyakorolnunk kell ezt a hatalmat. We must pray for the intelligence Imádkoznunk kell az and intelligenciáért the strength és az erőért, to be able to synergize our energies. hogy képesek legyünk összesíteni az energiáinkat. This yatra is exemplary in the world. Ez a játra példás az egész világon. It's the cleanest temple I've ever been to. Ez a legtisztább templom, ahol valaha jártam. And so organized and so fragrant. És olyan szervezett és olyan illatos, It's like a picture of Shivaram Maharaj's mind. olyan, mintha egy kép lenne Shivaram Maharaj elméjéről. So, the tendency to maybe be overly dependent on such a powerful person Tehát a hajlam, hogy esetleg túlságosan függjünk egy ilyen is there in all of our hearts, mindannyiunk szívében ott van, even in the heart of Uttara. még Uttarán szívében is. And therefore, Parikshit Maharaj is encouraging her. Ezért Parikshit Maharaj bátorítja őt. So he says, by your own endeavors, dear mother,
please try to reach Sri Goloka, the deep ocean where the flood of all transcendental bliss finds its ultimate limit. Just by going there, you will eternally relish all sorts of most sweet, loving exchanges with that same Supreme Lord. A saját erőfeszítésed által, kedves anyám, kérlek, próbálj meg elérni Sri Golokát, minden transzcendentális boldogság, azt a mély óceánt, ahol minden transzcendentális boldogság áradata megtalálja a végső határát. Pusztán azáltal, hogy elmész oda, örökké meg fogsz ízlelni mindenféle, ugyanezzel a legfelsőbb Úrral való szeretetteli viszonzások mindenféle formáját. It's not that just anyone at any time can achieve those perfections at once, just by traveling to the district of Mathura on earth. Nem arról van szó, hogy bárki bármikor elérheti ezt pusztán azáltal, hogy elutazik Mathurába itt a Földön. Rather, only a rare person achieves them. Ez csak is egy ritka személy érheti el. When he's obtained full mercy from the Lord's dear devotees. Csak az, aki elérte az Úr kedves baktáinak a teljes kedvélyét. Oh Mother, please therefore gather dust from the feet of devotees who have exclusive love for the lotus feet of the Lord. Ó anyám, ezért kérlek, gyűjtsd össze azoknak a baktáknak a lábának a porát, akiknek kizárólagos szeretete van az Úr lótuszlába iránt. So in the purport to this, the commentary to this verse, Sanatana Goswami points out that it's not that just by going to Braj that you immediately become liberated. Ennek a versnek a magyarázatában Srila Sanatana Goswami rámutat arra, hogy nem arról van szó, hogy az ember pusztán attól, hogy elmegy Brajában, eléri a felszabadulást. That only happens when Krishna appears in his Prakat Lila. Ez csak akkor történik, amikor Krishna megjelenik a Prakat Lilájában. During his Prakat Lila, anyone who goes to the district of Mathura and puts his foot there gets liberated immediately. A Prakat Lilája során bárki is menjen el Mathurába, és csak ha beteszi a lábát Mathura körzetébe, azonnal eléri a felszabadulást. But at other times, when it's aprakat, when Krishna is not manifested in Vrindavan, de amikor a kezdenés aprakat, vagyis Krishna nem nyilvánul meg Vrindavanban, one can only actually enter into Braj by searching out the dust from the feet of Vaishnavas who only want love for Krishna. De tehát amikor nincs jelen Krishna, akkor csak úgy lehet elérni Brajában, hogy az ember azoknak a baktáknak a lábának a porát keresi, akik csak a Krishna iránti szeretetre vágynak. With great care, she should collect that dust and place it on her head. Azt mondja, hogy gondosan gyűjtsd össze ezt a port, és helyezd a fejedre. Then her visit to Brajabhumi will result in complete perfection. És akkor az, hogy elmegy Brajabhumiba, az a tökéletességet fogja nyújtani. So, you may forgive my presumption. Bocsássátok meg a feltételezésem. But the definition of a pure devotee given by Srila Prabhupada De a tiszta baktának a meghatározása, amit Srila Prabhupada mondott, was a person who has no ulterior motives in serving this movement. azaz, hogyha valakinek nincsen más vágya, amikor szolgálja ezt a mozgalmat. In other words, you can be a pure devotee and be a Kanishta Adhikari. Lehet valaki tiszta bakta annak ellenére, hogy Kanishta Adhikari, Or a Madhyamadhikari. vagy Madhyam Adhikari, Or an Uttamadhikari. vagy Uttam Adhikari. The measure of whether you are considered a pure devotee is whether or not in your heart you don't have another motive. Az, hogy tiszta baktának minősülsz vagy sem, az attól függ, hogy a szívedben van-e valami más motiváció. So this is the clarion call of Lord Chaitanya, which I'm trying to repeat to you. Clarion call means a divine announcement, a divine call. Ez Úr Chaitanya isteni felhívása. Yeah? He's giving it freely, Ingyen adja, and you have all received it. és ti mindannyian megkaptátok. It's just a matter of time. Csak idő kérdése. So please work together
Kérlek, működjetek együtt. Remind each other Emlékeztessétek egymást of the fact that you are spiritual family members. Arra a tényre, hogy lelki családtagok vagytok. And cooperate together És működjetek együtt. to bring as many people to the lotus feet of Gornitai as you can in your life. Olyan sok személyt hozzatok el Gornitai lótuszlábaihoz az életetek során, amennyit csak tudtok. Make this the goal of your life. Legyen ez az életetek célja. If you do this, your love for one another will grow. És ha ezt teszitek, akkor az egymás iránti szeretetetek csak nőni And fog. all of the inevitable clashes that come from having different natures, from different backgrounds, from different material families will dissolve. És minden elkerülhetetlen összecsapás, ami annak köszönhető, hogy eltérő a természetetek, más háttérből jöttetek, más családból jöttetek, csak így meg fog semmisülni. And you will taste nectar in this life. És még ebben az életetekben meg tudjátok ízlelni a nektárt. And then you can have some nectar to give. És akkor lesz olyan nektáratok, amit át tudtok adni. A little bit revolutionary, the thought. Egy kicsit forradalmi gondolat. But this is what it means to take individual, personal responsibility. De ez jelenti egyéni, személyes felelősséget vállalni. It is Lord Chaitanya's direct order Ez az Úr Chaitanya közvetlen parancsa, that each of us takes personal responsibility. hogy mindannyian személyesen felelősséget vállalunk. When Lord Chaitanya was touring India, he came to the house of a brahmana named Kurma. Amikor az Úr Chaitanya beutazta Indiát, akkor megérkezett egy Kurma nevű brámanának a házába. And his arrival coincided with the beginning of Chaturmas. És a Chaturmasya elején érkezett. And it's customary that sadhus stop traveling for Chaturmas and wait until the rain stops. És az a szokás, hogy a száduk a Chaturmasya során nem utaznak, megvárják, amíg eláll az eső. So he stayed in the house of the Kurma Brahmana, who was a householder. És ott maradt Kurma brámanának a házában, aki egy családos ember volt. For 4 months. 4 hónapon keresztül. Now try to imagine Képzeljétek ezt el. how attached you would be to Lord Chaitanya if he came and stayed in your house for 4 months. Mennyire ragaszkodnátok az Úr Chaitanyához, hogyha eljönne és 4 hónapig nálatok lakna. So when it came time for Lord Chaitanya to leave, Amikor eljött az ideje, hogy az Úr Chaitanya tovább haladjon, the Kurma Brahmana, overwhelmed by feelings of love, of separation, a Kurma brámana tehát teljesen így elárasztották őt a szeretet és az elkülönülés érzései. he started to follow him. Elkezdtek követni az Úr Chaitanyát. And Lord Chaitanya turned to him and said, "What are you doing?" És az Úr Chaitanya visszafordult és kérdezte, mit csinálsz? He said, "It's not my fault. What do you expect? You came, you gave me love, and now I have to be with you. I'm going with you." Ez nem az én hibám, mit akarsz? Te adtál nekem szeretetet, és most kell, hogy menjek, kövessenek téged. And he Veled said, akarok lenni. Lord Chaitanya said, "No, you're not. Úr Chaitanya mondta, hogy nem, You're going to stay right there, itt fogsz maradni, and you're going to preach Krishna és consciousness." prédikálni fogod a Krishna tudatot. And that's when he spoke the famous verse, Yari Dagataika Krishna Upadesh. És ekkor mondta ezt a híres verset. And become guru. És legyél guru. Everyone has friends. Everyone has people they meet during the day of getting their things together. Mindenkinek vannak barátai, mindenki találkozik másokkal a nap során, Keep their bodies and souls together. miközben a testünket és a lelkünket próbáljuk együtt tartani. Everyone. Mindenki. Everyone should start carrying a few books in your purse or your bag. Mindenki tartson néhány könyvet a Wherever you go. táskájában, bárhova is mész, Wherever you go. And distribute these fruits. bárhova is mentek, osszátok ezeket a gyümölcsöket. Hare Krishna. Mégis. Srila Prabhupada ki Jai. Sri Chaitanya Mahaprabhu ki Jai. Mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu ki Jai. Sankirtan Yagya ki Jai. Or Premanandi. Haribo. Thank you very much. Keshavanati Goswami Maharaj ki Jai. Hare Krishna. I have to go. Yeah.
Tényleg bakát, most egy kíván lesz. És akkor van kedves tud maradni. Csináljátok ki. Kérlek, Thank you.